Onnan gurítsad ide. Gurítsad. Nagyon ügyes ez a nagy. Ezt most oda, tanulta. Ülj le oda, és gurítsd ide nekem, jó? Gurítsd apának az autót. Ott ülj le. Fú, Szuper. ilyen messzire el tudod gurítani. Ügyes vagy, na gurítsad. Gurítsad. Az. Jaj, de cuki vagy, drágája. Jöhet. Jöhet. Nagyon ügyes ez a nagy. Gurítom. Jó, a kék. A kéket. Azaz. Egyszerre? Egyszer én is. Gurítsd. Azaz. Azaz, de ügyes vagy. Ott a piros is. Gurítsd. Jöhet, várom. Azaz.